A hétfői magyar nyelv és irodalom volt az első olyan vizsga, amin már a 2020-as nemzeti alaptanterv szerint kérték számon a tanulókat, és aminek a feladat lapjai emiatt máshogy is épültek fel, mint a korábbi években. Az első részben eddig megtalálható gyakorlati szövegalkotást például egy irodalmi műveltségi teszt váltotta. A második feladat lapban pedig, míg korábban egy műértelmezés és egy összehasonlító elemzés közül választhattak a vizsgázók, idén az összehasonlító elemzés helyett a második opció egy általános téma kifejtő esszé volt. Beépítésre kerül egy új feladattípus, ez egy ilyen feladatlap a vizsga rendjébe, amelyik feladatlap részben a tananyaggal, a alapvető követelményekhez kapcsolódó ilyen lexikális tartalmakat, kultúrköri információkat kér, tehát én mondhatom azt, hogy a lexikális tananyagot, ami a alapvető műveltséghez kapcsolódik, de ugyanígy megemlíthető, hogy például a határon túli magyar irodalom jeles személye is külön megjelennek bizonyos tétel csomagként, tudásanyagként, és a irodalom feladatgyűjtemény is használható magához a vizsgához. A diákok körében vegyes volt a fogadtatása a megújult feladatsornak. Volt, aki könnyen vette, és volt, akinek valóban kihívás volt az újfajta tesztlap. Érdekes volt, alapvetően hasonló témákra számítottunk. Jól ment az érettségi, köszi. Úgy érzem jól, egész jól, lehetett volna jobban is. Elment egynek, az első volt, úgyhogy még lehet, hogy lesz rosszabb is, holnap fixen. Nem olyan feladatokra számítottunk például a 20 pontos tesztben. Én sokkal nehezebbre számítottam, szerintem ez az új műveltségi teszt része szerintem sokkal egyszerűbb volt, mint ahogy így föl volt, ez így hype-olva, vagy így. De szerintem is nehéz volt. Nekem is a téma kifejtő lesz, meg a feladatlapban is voltak ilyen nehezebb részek. A feladatlap, ami most új volt ugye idéntől, az számomra próbaérettségi nehezebb volt, mint most. A eszéírások, a műértelmezősök, én ott a témakifejtőset választottam, és szerintem egészen jól sikerült. Nagyon nehéz volt, nagyon. Hát reméljük, hogy minél jobb lesz, de biztosan nehezebb volt, mint amikor a próbaérettségi. Ma matematikából vizsgáztak a diákok. A feladatokra összesen 3 órájuk volt. Az előző évekhez képest azonban most kevesebb geometriával kapcsolatos kérdéssel találkoztak, nagyobb hangsúlyt kaptak viszont a pénzügyi ismeretek. Az érettségi vizsga középszintű követelmények is csökkentek matematikából egy picit, és itt ki lehet emelni azt, hogy például a ilyen térgeometria, geometria vonalán voltak csökkentések, és átkerültek bizonyos pénzügyi gazdálkodási definíciók, fogalmak a középszintre, ott megerősödik az arányuk, és a középszintű követelmények körében pedig az ilyen hitellel kapcsolatos kérdések, exponenciális növekedés, pici statisztika egy kicsit több lett. Május 8-án a történelemmel folytatódik az érettségi vizsgák sora, ezután az idegen nyelvi vizsgák következnek, május 9-én angolból, május 10-én pedig német nyelvből.